Engedje meg, hogy ajánljak önnek egy lakást a Kálvin tér közelében. Nagyon jó közlekedésnél a Lónyai utcában. 1-2 perc alatt el lehet jutni a Kálvin tértől a lakásig. Hát közelben van az M4-es, M3-as metrónak a megállója és a kiskörúti villamosok is. Úgyhogy gyakorlatilag nagyon hamar el lehet jutni bárhova a városban. Itt megyünk, ez a Lónyai utca, és 1-2 ház többet kell venni, és utána bemegyünk a lépcsőházba. Ez egy jól karbantartott ház, van egy belső ajtó is, külön kóddal. Lehet látni, hogy itt a házat azért felújítják, tehát foglalkoznak vele, jó állapotú. Ez a lakásnak a bejárata, egy masszív vasrács védi. Itt jobb oldalt, ha bemegyünk, akkor jobb oldalt látjuk a konyhát. Ez egy tágas és nagyon világos konyha, itt kapott helyet a mosógép is. Nagyjából 20 négyzetméteres a konyha. Konvektoros fűtésű a lakás, régi, jól bevált fék konvektorok, könnyen javíthatók, alkatrészhiány nincsen. Itt láthatjuk a szép előszobát, gyönyörű parketta borítja végig ezt az egész lakást. Az első szoba bejárattal szemben, ez a 2 ablakkal rendelkező szoba. Ez is tágas, ahogy a másik 2 szoba is. Gyakorlatilag nagyjából egyenletes elosztásúak a szobák, tehát a helyhiány az egyikben sem jellemző. Így az egész lakás ezzel a 3 szobával egy igen tágas otthon lehet. Ez a nappali szoba, szép régi ódon bútorokkal berendezve, és ennek is 2 ablaka van. És ebből a nappaliból nyílik 2 felé a 2 szoba. Az első, amit már láttunk, a második pedig egy belső hálószoba. Itt szintén van egy tömör fa ágy, és ha bemegyünk, akkor látjuk, hogy ez is 2 ablakkal rendelkezik, szép bútorzattal rendelkezik. Az egyik a Lónyai utcára, a másik pedig a Kereszt utcájára néz, és ez a testre szabott bútor, ez gyönyörű, ahogy itt kitölti a szobának az egyik falát, és nagyon szépen harmonizál a beleilleszkedő fa ággyal, és az egész szoba és a lakás stílusához is nagyon illik. Most visszajutunk a nappaliba, ahonnan majd kilépünk egy folyosóra, egy kis külön folyosóra, egy egyszárnyú külön ajtón. Így ez a kis folyosó, innen nyílik a fürdőszoba. Itt látható egy szép fürdőkád, ez egy szép tágas fürdőszoba. Van benne egy bidé is, és hogyha azt WC-vé alakítjuk, akkor 2 WC-s lakássá tehetjük ezt az otthont. Visszamegyünk a kis folyosón, a fürdőszoba felől. Itt még útközben benézünk az első szobába, amit láttunk már. És itt, hogyha a konyha ajtajához nézünk, akkor látjuk a fényerőt. Ez egy 150 wattos és 15 000 lumen fényerejű csarnokvilágítás, ami a konyhában van, tehát teljesen jól megvilágítja a konyhát. Ez pedig a másik önálló WC kézmosóval. És visszaérkezünk a bejárati ajtóhoz. Most pedig egy gyors, friss, begyorsított sétát teszünk vissza a Kálvin térig. Itt ezen a videón látszik, ebből nincs kivágva, tehát az egész sétának az anyagát tartalmazza. Csak egy kicsit be van gyorsítva, és itt látni, hogy nagyon gyorsan ki lehet érni a Kálvin térig. És hát ez a klasszikus egyik közlekedési csomópontja Budapestnek. Itt nem messze van a Kálvin téri állomása az M3-as metrónak, és az M4-es fővámtéri megálló is közel van. És egyébként a környék pedig gyönyörű.
központi, modern és klasszikus épületek egyaránt megtalálhatók itt a Nemzeti Múzeum, a Múzeum körúton. Hát ez az igazi régi, klasszikus Budapestnek ez a centrum közeli élménye fogad minket. Érdemes megnézni egyébként a leírásban a részletes paramétereket.